az érettségi. De most azt miért nekem ez Holnap én is vizsgázok. De mondjuk az érettségén azért megbukni geci nehéz. Hanem. Együtt van midem. Kettő az az egy, kettő az az egy. Kurva anyád. Bomba esett banánba. Tartsd a bombát, tartsd a bombát, tartsd. Ne, itt jön balról jön, balról. Egy epszbe van tegelve. Bonfáker úr. Szellemfatos nem velem van? Ahogy ne ugyanarra nézzetek ketten. De ugye lehet, hogy mögétek kerül, teljesen vissza izéről. Körbefutja az egész pályát. Körbe bicikliz az egész pályát, na? Veres, te most hol vagy? Egy bicikli. Ott van banán fele a bomba. Ott van banán fele a bomba, srácok. Ha elviszi mögületek, mit a faszomat fogtok vele kezdeni? Belőttek egyet. Jó. Ilyen még oda megy, és kicseréli a bombát biciklire. Na? Van seggedrú. Ott van banánba Bonifác, veres. Nyergöm az Isten faszáját, csak tartsd le a csávót. Kettőkor jön bele, az megvan. Nincs mese. 25 HP Az volt. igen. Akarom. Mondjuk lejátsz.